Mi nincs hang? Hello. Most sincs hang, kedves Attila. Szuper, kösz. Az én hangom, játékhangja, valamelyik hangos halk. Jó van. Hát, üdvözlök mindenkit. Oha. Belevágunk ebbe a kis végigjátszásba. Remélem jó lesz minden. Megnézzük ezt a kis Hogwarts Legacy-t. Kezdünk is egy karakter kreálóval. Hát nem lányzó lesz. Szerintem ez a jóképű fiatalember. Én azt mondom. Igazából rohadtul kitakarok. Egyelőre eltűnök. Nem tűnök el. EU-s lesz minden. Viszont most egy probléma. Se baj. Az a lényeg. Hogy? Na. Mindjárt szép is lesz, aztán lehet látni, hogy mi is csinálok. Hát ez a fiatalember lesz, szerintem. Egy zombi képét fogunk csinálni. Jó lesz ez így. Nézzünk egy másik fajta hajat. Ki te? Nem, amúgy nem. Kösz. Hát, rájöttem, hogy jó lesz az az alap. Vagy ilyen kis izé, kis tincsesen. Jó lesz ez. Sepphely az mindenképpen kell, az egyértelmű. Legalább a karakternél legyen bőrhibás. Így-e? Egyértelmű. Ilyen jeneferes lila lesz. Jó lesz az. That was quite something. És női hang. Nem. A few cobwebs and some... I am indeed a student, but I could very well be able to De help ne, you. ilyen... I'm eager to get to Hogsmeade. Jó lesz ez. Egyértelmű. Normál. First name egy jó kis hexgiver.
Varázsló vagy Harry. Ugye? Varázslók vagyunk. Azt akkor nézzük. Visszarakom magamat. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take Lesz so majd Harry quickly Potteres to a szemüvegünk, second-hand wand. értelmű. De You'll most be a így bele force to tudok be volna reckoned with when állítani. you get your own. Még egyelőre a Jennifer Thank you, eszemben. Professor Fig. Nézzük. I appreciate you working with me with the term. Ugye Pig professzor itt a mesterünk. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic Készülünk description a of our location did not thwart your híres findings. suliba. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Nagy titkolózások. Eleazar. Ez erre. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your Mondjuk young még így charge ennyi here doesn't idősen én mind még me várom tagging a along. Not at all, felvételt a sir. Roxfortba, de nem After you. érkezik a levél. Ages since I've been to the castle. Would be good Majd to see holnap. the old pile of rocks. Visszanézhető lesz a ti. Persze, csináltam már neki lejátszási listát, szóval majd vissza lehet nézni. Pihenji, aludja. Nem tudom mennyire fog megkúpolni a YouTube a zenéjét, de most ez van. Ez a zene, ez kell. Mondjuk Ati, ha letilt a YouTube, akkor nem biztos. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? De, A new főtűntök. student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Majd a sárkány hozza, itt It is leszáll itt a indeed. sárkúton, None of the aztán faculty has átadja a ever heard of levelet. anyone Bánom being is én, admitted to csak Hogwarts so late. kapjam Or meg. have I? Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Ugye az új utitásunk a minisztériumba érkezett. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues Ah, at the ott a ministry, sárkányom, I Ati. believe he is a Azt hozza a levelet. significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it Yeah. quickly. Autokorrekt az egy jó dolog. presumably from Nagyon Ranrock. szeretem, aki I kitalálta. cannot open it. Whatever magic protects this is powerful Én indeed. kitalálnám, hogy ne It találjuk. looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I.
Ugye más nem látja ezt a furcsa jelet rajtatok, mi? Amilyen speciálisak vagyunk. Hát beköszönt a sárkány. Nem meg elvesztettük a szekrét. Hát oda Ferrari. The key! Give me your hand! Hát de egyértelmű, hogy ugye Zsupsz kulcs volt a kulcsban. Ez egy gyönyörű mondat Are you volt. all right? Se baj. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Ó, Wiggenwell kis finom potion. zöldlé. That stuff will right you Ami in a zöld az second. jó. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn George-ot thing? elvesztettük. Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Igazából a játék az nagyon And I'm szép. enchanted to bring whoever touches Bár it nem to a hiszem, hogy a specific stream place. visszaadja, mert ez a vas ez nem erős, nem erre lett I'm kitalálva. feeling better, sir, if you'd like to look around a Nem is bit. a vassal van problémám az interneten, egy kaki. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Jó van, hát hogyha van kérdés valami, akkor mondjad, azt próbálok én rá válaszolgatni. Na mindegy, a játék az amúgy gyönyörű. Imádom. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage traveled. We're Annak somewhere in örülök. the Scottish Bár Highlands. úgyse fogja visszaadni teljesen azt a The portkey minőséget. was meant to lead us there. De- I do. This has Ja. not been the day either Hát of us most expected. a MacBook But Miriam dolgozik sent ezerrel. that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in Tehát ismerjük pursuit a of whatever technikát, it was mint meant to bármi lead közbe to. jöhet. If you're Voltak már sure you're kísérletek all itt right PS-es and wouldn't mind streamben, de... indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Bár? Let's see if Ennyi? we can find a path, That's however nice. faded it may be. 9 perc eddig stabilan tartja például a control is. Na, gameplay, Mind your végre. step. Where do you suppose Még your itt egy wife ilyen got kis the portkey that tutoriálos brought us here? izébizéke van. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of Szia ancient Máté. magic. Köszönöm, hogy itt vagy. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Hát én nem sikerült a látószöges dolog. Nem adta ki a matek. Why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Én voltam bolond, Apple termékről van szó, But szóval. magic is no different than any power. Igen. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here.
Hát én is It appears bízok to be a benne. sort of enchantment. Someone Ja, wanted to megnézzük block már. this path. Let's see Jön az some of első that one word you varázslat. were practicing. Focus on the center. Excellent! Igen. Az R-rel tudunk targetolgatni. R2-vel tudunk alapvarázslatokat lőni. That was a bit rougher than I'd expected. Your one work's És most improving már with every elmondhatjuk cast. varázslóra terv. Thank you, sir. Igen, kicsit hosszú itt az átvezető küldetés. Még utána is picit a kastélyban még sétálós a dolog. Parkettő után We're close now. It's just ahead. a következő részben már kis akciódúsabb lesz a dolog. Meg hát a tiltott rengetegbe azért. Megyünk, az gyilkolunk. Steady yourself. Reparo! Almost there. Minden vádát megölünk. Nem tudom miért, csak mert jól esik varázslógatni. Why would someone build this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Engem. Professor, this statue... This may have been his home. Na. Hát úgy azért. Na. Szép, szép, nagyon szép. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Itt ilyen furcsaságok vannak a falon. Ugyanaz a szimbólum van rajta, mint a hústartón. How odd. Why would someone have conjured that elvarázsolt enchanted fal. stone here? And how is there a room behind it? What room? I Ugye a don't see professzor anything. nem látja, amit mi There's látunk. that glow again, like the Átlátunk glow on a the portkey container. elvarázsolt falnak a túloldalára. Ő nem látja, hogy van valami a fal túl. Nem. What in Merlin's name? Godric's heart. De persze, tipikus, valami Where fura, are we? érjünk hozzá. I don't believe it. Hát így át is kerültünk a híres Gringotts bankba. Ami szintén, hát csúnya, undorító. Talán, új, Hello? annyira jó ez a játék. Tipikus angolok. Pardon. It can't be. Oh. Just a moment. Oh. Welcome to Igen, egy Gringotts kis Wizarding goblin. Bank. Ugye a Gringottsban ők vannak. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh,
Yes, of A course. goblinok annyira nem kedvelik a varázslókat. Vannak igencsak ellenséges goblin fajták. After you. Tipikusan, csak könnyű után. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Annyira jó How a many varázs. vaults are there? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank Tisztító common at átmegyünk Gringotts? ide a They are Gringottsba, most ez a vasúton uncommon. egy Only vezetés. one with great wealth or power, or Legalábbis a filmben both, could have volt. arranged for such a service. Minden varázslatot leszed You'll want to take a breath. védelemként. A what? Igen, itt is. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 Amikor was az commissioned átlátoztató shortly after filmeket Gringotts was használták, founded akkor over 4 ez centuries lemosta ago. a It varázslatot, resides de in the minden deepest part of varázslatot the bank. lemos. Settle in. Vagy We've quite a distance pont to egy go. védelem. Vault number. Vault 12. Momentous day. Jó, akkor kicsit hangosabban beszélek. Köszi! Mikor voltam én ennyire kedves? Nem tudom. Ez a YouTube-ozás így kihozza belőlem a jó. Professor, the armband that guard was wearing was Még glowing. az első halálig. Like the one you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Majd javulni Vault fog a 12. hang is amúgy, csak jöjjön meg az a kártya. Mert most kicsit messze van tőlem a mikrofon, és csutkára van húzva. De majd utána jobb lesz az is. Thank you for Éppen lassan fejlődik minden itt. Amúgy meg ne az én hangomat hallgassad, hanem a játékét. Na, csak kijön belőlem a What Gyula. do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait, Azt hiszem akciósan vettem. that was certainly unexpected. 8K volt? Azt hiszem. There must be something here. Revelio perhaps? De Revelio? Yes, a revealing charm. PC-re is No time like the ugye present. vannak Let's see lehetőségek, what we're missing, olcsóbban. shall we? És PC-re van magyarosított változata. Focus. Vagyis van hozzá magyarosítás. PS-re nincs, persze. Na, az első varázslat tanulása az hát annyira nem hasonlít, picit hasonlít a régi Harry Potteres játékokhoz. Lényeg,
Itt végig, ne éljen utol a piros. Megtanultuk az első varázslatot. Revelio. A Rebellion. There. I saw something. Rebellion. Move a bit closer and try Varázslat again. lényege fölfedi a titkos dolgokat. A lootokat, titkos ajtókat. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I Van don't megint suppose ez you a see a fura way to... szimbólum. I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Na. Mindjárt. Jönni fog itt az action. Mindjárt. Jára. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? 27 I do. perc. But to what Szalad end I az can't idő. say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Igen, ezek a képességek nem kerülnek mana, sőt, nincs a játékban mana. Úgy van korlátozva a varázslat, hogy cooldownos, szédés. A kontrollernek az L gombját kellett úgymond a nyilat irányítani, hogy maradjon a sávba, és amikor elérte az X-et, akkor begyorsított, akkor pont abban az időben meg kellett nyomni. De lesz még tanulás, aztán majd akkor elmondom még pontosabban, hogy is megy. It suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? Igen, I professzor see ezt se some sort látja. of statue, but only as a reflection in the floor. Látjuk, hogy ott a jég alatt, vagy hát nem tudom pontosan mi az. I Állunk. presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast No. Lumos. Figyeljé! Az a lényeg. Nyomod az L-t. És ahogy van a nyíl, úgy forgatod. Szóval az a lényeg, hogy abba az arany részbe tartsad. Szóval, hogy mutassam? Nem tudom, hogy mutatni. Az a lényeg, hogy most nyomom az L, hogy arra nézzen a nyíl. Bezsalom neki az X-et, elindul. És ha most itt játszok az L betűvel, akkor így forog. És az a lényeg, hogy onnan átvezessem a végére. És megvan az első speciális varázslat, amit R2 háromszöggel Lumos, Now the reflection is turning towards vagy me. parasztó It does ég a follow bot. the light. Na, jön a fight. Look out! Protego! Accio! Defendo! Levioso! Ja, a professzor az egy picit bekezdett. Na. Situ van. Jamo! Nem sok varázslatunk van még, szóval ezt még ilyen kis ilyen gizdában nyomjuk. Protego!
Nem ezt akartam. Itt annyi van a harcnál. Megjelenik a fejünknél az a narancsárga. És időben nyomjuk be, akkor tudunk felrízni. Ha hosszan felrizek, hát igen, vízdába vagyunk még nem az utca nevelt. Ott voltak hatos kritek, de belehúztunk. Gyere! Üssék! Ott van a küldi. De tudunk dodge-olni is. Oké, értem én, csak hát nem támadnak meg, mert... Mondjuk ott most jó volt. Igen, még nincsenek nagyon nagy számok. Hát a professzor az. Auf Wiedersehen. Professor, where are you? This isn't good. Szóval most még gizdákban vagyunk. Where am I supposed to go? Oh, a revelio főfedezet. Wisps of magic seem to be Csak a Perry, Ati, csak a Perry. Ott a loot. Igen, most kicsit sötét. Mindjárt. Gyújtunk lámpát. Ha nincs lámpánk, nincs lumos, akkor sötét van. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Igen, itt úgy kell forgatni a szobrokat, mint ahogy a tükörképük van. Ott volt 30-as crit. Mondjuk ezt nem értem, hogy miért most magyarázva el itt a Paris dolg, mindegy. Mindegy, hogyha egyszer megnyomod, Pariszel, ha hosszan nyomod, akkor meg counter attack van. Akkor visszaküld egy... Ó, várj, be van. Hát előbb mondtam, de ugye van dodge is. Mert vannak olyan támadások, amiket nem lehet kiperrizni, se counter attack-elni. Igen, L3-mal sprintelünk. De azért egy jó loot ellenőrzést azt nyomunk. Nincs loot. Be lehet lokkolni. Lehet őket lokkolni és meg lehet targetet is váltani. Bár azt hagyom automatába. Nem szoktam. Egyedül a bosszokat szoktam belokkolni.
Igen, ez a reválió, hogy szépen megmutatja nekünk az ilyen ládákat. 35 pénz, milliómos. 64 pénz, hát életemben nem kerestem ennyi pénzt. There you are. Na, előkerült a jó ember is. What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere Igen, a Harry Potterből ismerjük, ez a merengő, amiben emlékeket tudunk beleönteni. A kis szelencében ilyen emlékek vannak, könnyek. Akár. Könnyek, igen. És ezzel visszanézhető az adott személynek az emlékei ebbe a merengőbe. És ennek a másik jó képességű fiatalembernek az emlékeit láthatjuk. Ő bőven a Harry Potter filmek előtt vannak. Nem akarok hülyeséget mondani, de nem ők építették a Roxfortot. De ez a körül játszódik. Szóval nem mai gyerekek ezek. De ezt majd... Igen, kicsit lightosan indul, de sok mindent fölvezet, hogy... Figyelj, sűrű a bevezető, ahhoz képest a mi karakterünk egyből 5-esként fog kezdeni a Roxfortba, ő ugrott 5 osztályt, tehát ő ilyen speciális. Ott látszott, hogy nem a könnye volt, hanem kiszedte az emlékeit. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed. Ja, van bőven bevezető, de most így azért a végigjátszás miatt azért ezeket nem tudom el. Died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Kedves Atti, ez a part 1, ez bevezető. Are the key to understanding why. Utána azért nem lesz ennyi. Someone's coming. De itt azért be kell mutatni a dolgokat. Ugye megérkezett a főgonosz, ott van a köpőlégy. Na, hát ő az a goblin, aki utálja varázslókat. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be Kicsit OP. Sir, Kicsi létére. They had the key to the vault. Choose your next words wisely. Nem. I only meant that the Aztán instructions to Vault 12 were quite clear. PS-en. Sir, I must insist. I was to grant access PS-en only to one 100 with the órán key, van and you benne. did PC-n meg... I have no patience for traitors. Nem, ott olyan 50. Now, where were we? Megnéztem is róla, azért végignéztem a nagyobb streamereknél is. Well, perhaps your young friend here will be El lehet benne időzni, szóval van akkora nyílt világa, farmolása, hogy lehet beleölni időt. Craftolod a cuccokat,
Nem csontolod a cuccokat. Kinézet, transzmog, versenyek, állattenyésztés, párbaj szakkör. Hú. Raktak bele, mert megéri amúgy az árát szerintem, mert aki szereti a Harry Potter játékokat, vagy a varázsvilágot, tettek bele bőven dolgok. Hatalmas a map, nagyon nagy. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, De mindjárt jön egy gyönyörű képrész, wanted someone with your ability ami azért to end up here. visszarepít 2002-be adti, csak mondom. A híres vonat. Ezért fognak letiltani. Gyönyörű. Imádom. Ja, eléggé összetett. Ja. Azért mondtam. De attól még. Szerintem nincs benne. Ha a copyright részére gondolsz. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Még amúgy is ez ilyen kis tesztjelleggel van, hogy üzemel ez hosszú távon. Na, van egy híres ceremónia, ugye a 4 ház, hova sorol be a Teszlek süveg. Nem tudom, mivel legyünk. Phineas, Nigellus, Black. Hát igazából bármivel lehetünk, csak ne Gryffindor, mert ott nem érzem jól magam. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony is over. Az úgy nem illik. Complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors. Igen, ő az igazgató. A Black családból. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley,
We've one more to be sorted. Igen, ő meg Weasley családból. Have a seat. Szia, Gabi! Gabi, jó, hogy jöttél! Melyik házba tartozzunk? Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Nem, felfedezést vár. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Kalandos lelkünk van, azt mondja. I wonder. Köszi, Gabi! Köszi! Azt fogom választani. A certain sense of... Hát a ti ugye vágod van 4 ház. Ugye van a Gryffindor, az ilyen hősök, bátrak, okosok, tattarattara. Van a Ungravug, ami ilyen bolondosak, mondjuk így. Hát ilyen kis celebordiak, kicsit gyengébbek, de ez nem befolyásol amúgy semmit a mi karakterünkbe. Csak melyik házhoz tartozzunk. Akkor ugye van a Hollóhát. Hát nekem az nem is tudok mit mondani róla, olyan semlegesek. Hát meg ugye a negyedik mardekárosok, a gonoszak, a hataloméhesek. Nem tudom. Én eddig mindig mardekáros voltam. Mi meglepő. Várjál, rányomunk ugye Abomination, az lesz a mardekár. Majd mindjárt elmutatom a 4 logót, vagy a 4 háznak a logóját, aztán válassza egyet, Atti. Hollóház, azt mondod? Mondjuk azokkal még nem játszottam. Mindjárt átváltom. Nem váltom át, mert rányomtam. Jó, majd ez meg lesz oldva. Ennyi, Gabi. Le kell tiltani, nyomni kell a dislike-ot. Be kell jelenteni a streamet. A streameret csekkfej. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but... Bocsi, Gabi, jövök egy hellel. Na. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. A gonoszok hataloméhesek. I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Én. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Van ámlag. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a 5th year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful.
I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Köszi, Gabi. Ez meg, mondom, ezek ilyen nagyon... Hát most ilyen összekókányott dolgok vannak. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Mire akarsz ezzel célozni, Atti? Na, első éjszaka pipa. Mondjuk még mindig nem lesz annyira nyílt. Az a lényeg, hogy ők itt, hát itt el vannak dugva lent. Meg jó, hogy gonoszok ki akarnak innen törni a pincéből. Na, vannak itt ilyen kötelező, beszélni kell 3 emberrel. 3 fontos emberrel, úgymond fontos emberrel, hogy ők azért későbbi sztoriba... Ott nem tudom, mi történt. Az első ember Sebastian. Vele még nagyon-nagyon-nagyon sokat fogunk találkozni. Jó fog jönni. Jó vele jóba lenni. De nem akarok lelőni semmit. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Izgalmas volt. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? Van extra, az fönt van a padláson, és egy háromfejű kutya intézi. Nem, bolyhoska az még nincs itt. It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. Oh. Ez legalább jól ment, Gabi? Might want to think that again. Imeldával is fogunk még később találkozni, szintén egy nagy képű emberke. Kicsit sokat képzel magáról. Ő mindent jobban tenni. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin. Igen, nagy érdekesség vagyok most ebbe a suliba, hogy ennyi évesen kezdtem meg. I'm Imelda, by the way. 5 éves lettem. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. 50 azért később megpróbáljuk megalázni. Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Szép. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Na és itt van egy másik speciális karakter. Komisz. Kis komisz. Doubt mermaids find us that interesting. Hát ő azért néz bennék, mert ő vak. Lényegében. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Igen, már is híre ment, már itt is a pletyka van, mindenhol a pletyka van.
Híre ment, hogy ugye sárkánytámadás volt, mikor mentem a suliba. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you Hívott just by minket the stairs. Weasley professzor. Elmondja még itt a maradék bemutató dolgokat. Ja, tényleg, Atti, van ebbe is van aréna. Challenge-ek, ezt kifelejtettem. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary visiting level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, kétszer biztos, utána meg elkezdtem jobban ráállni így a formulásokra. A minden tudó könyvünk. Még mindig azt mondom, imádom a varázsvilágot. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise ebben lesz benne mindenünk, minden dolgunk. Térkép, minden. Ez egy fontos könyv. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Még itt is van. Érméket kell gyűjteni. Ó, rengeteg minden van ebben. Iszonyatosan sok. Nem direkt megyek ilyen lassan, nem lehet futni. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Köszi, Atti. Why don't you cast Revelio on Na, itt van ugye a Revelio-nak a ilyen papírokat kell majd megtalálnunk. Ez azért jó, mert XP-t ad. És ami nem öl meg, az XP-t ad. Minden XP-t ad. 30 szint a max játékban. Hát ez ilyen varázsbabos. Igen, itt is a jó Istent föl lehet majd fedezni. Mindenét transzmogriára. Fú. Nekem mindegy, Atti, mivel küldöd el a Roxfortos levelet, csak jöjjön. A GLS-sel küldöd nekem, az is jó. De jó ez az ajtó. Mondjuk ha cuki a papagájat, nem biztos, hogy visszamegy. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Igen, gyors utazási pontok is vannak. Mondjuk a térkép az kicsit szar számomra. Hát olyan, igen.
Jó néz ki, csak úgy megtalálni rajta a dolgokat úgy... Igen. Hát... Szó. And here we are. Quite the time saver. Sőt, még ezt 10-ére PS4-re vettem meg. És hát ott a gyors utazás az... Hát gyorsabb volt, ha oda sétáltam. Azt a gyors utazás annyira nem érte meg. PS5-ön... Pick. That should be all for now. Lényeges különbség You'll be van. expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way Akkor here. GLS Ati, jó? Kösz. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for érdeklődik belongings and an Weasley extended professzor, trip up to hogy... the castle. Mint hogy mi... De ugye kérte a Pick professzor, hogy... Ne. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have Igen, been beszélsz róla, azt megjelenik. Yes. You seem to have provided our new fifth Sötétbe year kimondott solid háromszor nevét, foundation akkor is in the megjelenik a basics Fig of professzor. spellcasting. Próbáljátok ki. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Yeah. Hogwarts, and you chose to fly in the path Egy of a óra. dragon. Ja, I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that That'll be it it. chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. persze. Minden. Good luck today. And remember Önnek to is sok use sikert, your szerencsét. field guide. Adjö. It will be invaluable. Engedjél már szabadjára. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll Igen, explain Weasley more professzor about is those fog tanítani assignments I minket. mentioned, and we'll see if we can't get you to Átváltoztatás Hogsmeade for those tanra. supplies. Persze, akkor most beszélgessünk már egy kicsit még, mert amúgy nem beszélgettünk And még. you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Beugrott. I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, Holnap well, ebből lesz Professor folytatás. Weasley is a brilliant and astute Szerintem. witch. It was right to keep the details to yourself for now. Az We don't know órákra where majd this azért path holnap we've fogunk embarked upon menni. will lead. It may require a bit more Úgy gondoltam, hogy ezek ilyen egy órás, with your time egy negyed than she would órás approve of. részekre fogom And she bontani. may feel obliged to share details with the Hosszabb legyen. headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Köszi Gabi, hogy
most akartam leszállni, de... Jó. Jó. De akkor még egy picit nyomjuk. Jó van, akkor még szerintem hogy van? Hát akkor még lehet, hogy a 2 órát. Hát igen. Igen, így 1 órakor már, ja. Na mindegy, hát jó. Akkor még 2. Ezt nem szeretem ezt az... Na mindegy. Kezdjük inkább itt. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. Igen. With classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. Ja. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. Csak utána meg azért a nyílt világból el lehet ám gyorsan veszni, időre gondolok. De mindegy, akkor még lehet ezt a 2 játékban 2 tanórát, ezt még lecsapjuk. Ja, még nincs olyan képességem, amivel ide tudom húzni. Azt a töltést! Mondjuk azt megtanuljuk a Levióta. Nem Levióta. Nem Levióta. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. Mutatom nektek Hecat professzort. Ahogy látjátok ezt a nagy sárkány izébizélét. Fönt. You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Jó van, menni fog még. Na. To the wise, age matters. Hecat professzor. Ő vagánnő. A fönt azt a kontvázos sárkányt, azt ő gyapta le. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! Hát meg ilyen kis humoros. De persze a Griffendélesnek már megint bele kell pofázni. Visszhang. Játék visszhang, vagy én visszhang, vagy minden visszhang. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Várjál, most tanulunk. Levioso. Úgy lett visszhang. De hangosabb lettem, mondjuk a szobám az visszhangú. Let's try something a little larger. Igen. Az fura. Az még fura. Let us begin with the basic cast. Nem tudom, pedig amúgy az le van véve. Na mindegy. Nagyon zavaró.
van. Még azért volna 1001 millió dolgot, amit be kéne állítani. Mindegy. Oh, ja. See how the dummy deflected your cast? This time, Van egy kis túlpisság ugye, hogy sárga pajzs van az ellenségen. Remember, a surprised Szóval opponent is sárga varázslatot kell as Master Pruitt so artfully használni, helped me ami pedig demonstrate earlier. So, now, well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your ja nem. Elóról nem mehet vissza. Nem, az nincs megnyitva nekem most. Basic cast and Protego. You may begin. A streamelgépnek meg le van véve a hangja. Egyedül a... Ó, várjál, itt meg akció van. I know. Gyere! Let's just say I'm a quick learner. Kicska. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, Meg is tanultuk ide az első komolyabb varázslatot. Nice work. I enjoyed Itt a that. kis csicska. Jó, nem csicska, bírom a csávót. Everyone will be talking about Már egy it. idő után megkaptam. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Kamuzzuk be! Sose volt ilyen. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Tanulórának is a Till next time. extrémebb részébe. Na, akkor menjünk a másik órára. Tanulórára. Ami úgy alapból ki volt jelölve, szép volt. Level 2, ding ding ding. Na. Mutatja a kis
okos térképünk, merre kell zsalni. Még a gyors utazási pontok nincsenek meg, még itt futkorászunk. Elég nagy, a suli is. Igazából. Valahol csiningelt valami. Mindegy, menjünk órára. Ó, ott lent. Na. Következő tanóra. Kill. Fogjuk megtanulni, ez a magunkhoz húzás. Parasztul lefordítva. Thank you. Hello, I am Nettie. Ő egy normális griffendéles csaj. Have you met Professor Ron? Hello. Shall we begin? Welcome to year 5 A vicces of csanár. charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident. Hát most majdnem mondtam nem PC dolgot. And rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Tipikus, ne nézz a tanár szemébe, nem fognak hívni. My, the summer months must have Mennyit taken a mondottunk toll on ki? you all. By the Nem looks of mindig it, jött be. you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Persze. Olyat igazítasz, lefelé nézel, padot néz, plafon nézed, nem nézel oda, de akkor is ki fog hívni. Azt akkor lehet fölölgetni. Hát figyelj, itt a tanárkönyvvel dobálja a diákokat. Nem PC Ati, de... mindegy. Accio. That is not bad. Hát figyelj, nem rossz, így elsőre. Becsettintjük neki. Mindent odahúzunk. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Persze. Szerettük, amikor izé. Jó, gyerekek, irány udvar. Játszi van. Yeah, I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning most charm csicskóni to the fogok. test, right? El fog alázni. Jó, figyelj! Mi nem így csináltuk annó az ilyen pályákat, sőt ilyen pályás se, csak hogy hát... Amikor szólt Becsi tanár, akkor most feltorna, pakolják ki mindent. Hát nem így pakolták ki. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Jó játék, lényege, 50-esnél álljon meg. If you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall. Yes? Splendid!
Jó. That's it. Jó. Mindig az utolsót fogom. Ó, bátor vagyok. Excellent control there. Na. 3x50. Ez most jó. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly persze. Kicsit bonyolítsuk meg, mert az élet az amúgy is egyszerű. A bit of a challenge? Come on up. Nézzünk egy kis kihívást. Hogy ne You'll be nézzük. the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Az jó jel. Ez jó. Na, adjad ide. Álljál meg. Állj. Jó. Splendid! Jó, még jó. Jó. Ennyi innen? Na. Túlizgulom. Nem szabad túlizgul. Állj meg! That is how it's done. Le fogom rántani oldalra. Jó. Jó. A perfect score. Remarkable. Hát ez még nem ment így. Ez mindig túl izgulta. Let us make this a bit more interesting, shall we? Még tegyük izgalmasabbá. Hogyne. Mozogjanak. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go! There we go. Rányomtam amúgy, hogy hozza, de nem hozta. Ó. Very good. Na, mutassad. Ó, az jó, akkor lehet hibázni. Csak ne nagyot. Jó. Ó, az utolsó már is esett. Lög le! That is how it's done. Ó. Az bejött az 50-esbe? Two perfect rounds. You're a natural. Van. Bent van az 50-ben. Megaláztuk a Gryffindort. Very good, both of you. Well done. Csak a Maldekár. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Oda menni. Game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Persze. Szupi voltál. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year.
My mother received an offer to teach divination here. Igen, a kedves kis Before I knew it, we had Nátinak left Uganda and were halfway anyukája around is the itt world tanít. at a new school in a new country. Jóslástan. Ja. Jóslástan. Persze, örülök, hogy megismertelek. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. De az elején volt arról szó, hogy a professzor, hogy itt kérjünk plusz feladatokat a tanároktól. Well, you wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your Ennek még gyorsan megvan a plusz munkája, az még mennyien? An outdoor competition wasn't exactly Még azt megnézzük. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Van valami? Pittyegett. Nem látom. Na mindegy. Jó, oké, akkor azt még megnézzük. Még hozzá. Nem adtam. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Tupi volt. I Tupika volt. unfortunate. Beginner's luck. Szerencsém volt. Kezdők szerencséje. Not to be so humble and to trust your abilities. Amúgy tényleg már komoly, mert ezt mindig elmondottam. Confident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. De most adja plusz munkát. Hajrá! Jó, picit sétálósabb lesz. Picit sétálunk. Hussá! Futi van. A kastélyban is annyi ilyen plusz rejtvények vannak. És matek is van benne. A többi diák is ad mellékküldetést. Ó, itt van egy. Kell az. Mindjárt level 3. Lehet cicázni. Szuper. Nyávogja. Vízi processzorra beugrunk ide. Ó, kis házi manó. Így barátunk. Oh, excuse, Deke. Szabad manó. Ő nem goblin, ő manó. De nagy mellénye van már. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hackett and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Persze, kimaradtál, stb. Nothing more, Professor. Nem történt semmilyen. Mindent tagadunk. Regardless, you must continue to build upon what you've learned.
In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade, I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, herbs, recipes, and spellcrafts. Thank you, And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ott ezek több száz. Nyugdíjas maló amúgy, mert még mindig nyomja az ipart. Very well. Mindig. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian. Ja, látott már szerintem szebb I've napokat. noticed you spending time with them. Kivel? Hát, na, kivel menjünk? A kis indiai lánnyal, vagy Sebastiannal? Majd el kell mennünk Roxfortba. Melyikkel menjünk? Sebastiannal, a Maldekáros gyerekkel, vagy Natival? Igazából. Akit előbb megaláztunk, lány. Ez így nagyon rosszul hangzott, aki ellen versenyeztünk. Megyünk Netivel. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow. Nem, azt mielőtt elmegyünk Roxfortba, azelőtt adja a professzor. Your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ami? Ott van ott lootok vannak. Legalábbis egy loot biztos van. Gyógyító poti. Az jó. Ez kell. De a heal varázslat nincsen. Nem tudunk gyógyulni, csak potikból. Na, ott van, ott adja, azért. Jól emlékeztem. Hát ez a 430 Cyberpunk óra előtt játszottam ezzel. Ott repül, ugye? Ja nem, csak ez reptetik, mindegy. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm repair. Ezt a varázslatot, ezt elfogadnám. Szóval, amit most fogunk tanulni, azt azért... That might come in handy. More frequently than one would imagine. Szerintem Ati, ezt még te is tudnád díjazni, ezt a képességet. Mindjárt megérted, miért mondom ezt. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Persze megint egy kis csicska munka, aztán utána megkapjuk. I'll start on the task right away, Professor. Na. Most már tudjuk lopkodni a fizetlapokat. Két fizetlapot most meg kell gyűjtenünk, azt ott a processzor úr. The flying page must be around here somewhere. Revelio. Hol van? Ott. Ó, hármasszink, ring ring. I trust the preliminary Gyors volt, nem baj. Professor.
Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Na. Remember, Tanuljunk. your wand is a conduit of your magic. Megbuk. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ezért gondoltam, hogy neked kéne ez a képesség. Ami eltört... Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Igen. Az reparó. Na. Ezt is megtanultuk. Akkor a menüt akartam még bemutatni. Szóval van nekünk egy ilyen bőrünk, ahol azért lesz, földobjuk ezt a kesztyűt, ilyen maffiásban nyomjuk. Szemüvegből van valami potter, tökéletes potteres. Ezt, júj, nem kell, nem akarom. Nem transzmogoljuk. Nem kell sapka. Nagyon gizda volt. Sár. Hát azért... majd lesz jobb. Van még. Van köpenyünk. Igen. Annak jobb transzmogja. Hát ez... Igen. Igen. Hát egyelőre én maradnék ennél. Később új. Ja igen, itt van 3 statunk. Van életünk, védelmünk, meg támadásunk. Hát, ja. Még nem vagyunk topposok. Van inventorink. Ide az állatokat fogjuk majd begyűjteni. Fesztitemeket. Jegyzeteket. Növényeket majd, amiket kigazolunk. Talentünk nincsen még. Hát és akkor gyűjthető dolgok. Szóval... Van. Igen. 69 fajta ellenség van benne. Transmog. 150 ilyen titkos dolgot tudsz a Revelionnal összeszedni. 13 állat. Van. Fú, rengeteg minden van benne. Akkor vannak a kihívások. Majd lesz kombat, küldetés kihívás, amiben már jött is egy kesztyünk. Lesz ilyen sál. És akkor a térkép. Ez ugye a... Jó, akkor a térkép az még nem lesz, mert még le van zárva a világ térkép. Nem is baj, az jó lesz következő részre. Akkor küldik. Majd megyünk következő részbe, Hogwartsba. Akkor majd jönnek a bagolyposták. Még nincsen levelünk. Meg ugye a beállítások. És
itt van minden, csak változattal. Na de. Köszi srácok! Itt voltatok. Mondtátok, hogy jobb, hogy nem jobb, van-e hang, nincsen hang, köszönöm a visszajelzéseket. Szerintem holnap is lesz ilyen, sőt, szeretném. Nagyon szeretem ezt a játékot. Amúgy, ha titeket is érdekel, akkor pláne lesz. Aztán holnap találkozunk, pihengessetek. Mindenki legyen jó, szobatiszta. Jó pihenést mindenkinek. Szia Gabi!